Na hát Kojaójain lejárt az időnk, úgyhogy megyünk át Noira. Hát ez egy kilométer körülbelül ott van szembe. Megyünk át a másik szállásra. Megérkeztünk a következő szállásunkra. Hát ez a Pasai Beach Lounge. Ez mindjárt bemegyek, megmutatom a kis bungalónkat is. Itt van közvetlenül az utca mellett, és az utca másik oldalán pedig itt van a beach. Kokonátok, kókuszpálmák, akármi, és itt a beach. Szóval lehet is lemenni. És ez egy tök jó beachnek néz ki, tehát nem az az igazi dágvány, az az iszapos szar, hanem ez tényleg jónak néz ki. Itt lehet grillezni is, van ilyen kis kőasztal, meg egy ilyen kis tég megcsinálva. Szóval itt elméletileg tudunk majd bármit csinálni. Meg a másik nagyon jó dolog, hogy itt a recepciós bácsi mondta, hogy neki ide szokták hozni a halat. Úgyhogy ha akarunk, akkor vehetünk frissen, nincs jég rajta, meg semmi, tehát tényleg friss. Nézzük meg, a recepciót érdemes egyébként megnézni, mert két dolog miatt. Hát ez az igazi dágványozós, tehát így ennyi itt a recepció, meg hát egy ilyen szatós akármi, de amúgy hibátlan, és egy ilyen kis mini benzinkút. Tehát itt lehet benzint is vételezni. Nagyon rendben van, nagyon hibátlan, szóval ott a dágvány, és akkor menjünk be, nézzünk szét. Szóval ez az övék. Itt laknak a tulajok. Hát itt minden, ami lehet. Tehát a kis házikerttől, a szemeten, a szerelőműhelyen keresztül minden, és akkor menjünk be a bungalókhoz. Már van motorunk is, majd ide mindjárt szakszerűen felszerelem a navigációt. Szóval így néz ki, van mindenkinek egy ilyen kis kertje. Tök jó, van már egy házi állatunk is, egy macska. És akkor így néz ki. Kis kertünk van, szembe a többi lakó, hát mint egy kis rezort. Egy ilyen kis lakónegyed, kis lakóközösség, és akkor nézzük a szobát. Ugye ez a terasz, függővágy, minden, ez pedig a szoba, van egy viszonylag nagy ágy, van hűtőnk, klíma az nincs, illetve ott forog fent, az a klíma, és van egy fürdőszoba, hát WC tusoló, ennyi, ami kell, meg vannak szekrények, amik jók, tehát ez sokkal nagyobb alapterületű, mint az előző, és ez a szállás így kb. Olyan 4000 forint fejenként éjszakánként, annyi, hogy ebben nincsen reggeli, de az így, hogy van hűtőnk, meg van itt egy ilyen kis teraszunk, de ez így teljesen jó, az így rendben van. Ezt a szép madarat, itt közvetlenül a szállásunknál van, majd beazonosítjuk, hogy milyen. És a telefontartó is szakszerűen felrakva. Igen, hitványragasztószalaggal, illetve kapott egy kicsit a visszapillantó tükör is, mert ez elég lazán mozgott, úgyhogy így most le van fixálva minden, egy örök élet plusz 1 év. Hát és mivel hogy ma 31-e van és szilveszter, ma is megleptük magunkat egy kis bulizgatással, kis riszogatással. Eljöttünk ide, arra a helyre, ami úgy hirdetnek, hogy a legjobb sunset a szigeten. Ez egy ilyen nagyon jó kis chillezős résznek tűnik, így elsőre. Telerakva ilyen kis kifekvőkkel, lehet földön is feküdni. Mi éppen egy ilyen fekvőágyon vagyunk, és arra pedig van a sunset, arra lesz majd a sunset. Nagyon jó hangulata van a helynek. Ezután meg még az a terv, hogy majd
majd éjfélre pedig le fogunk menni ott a saját partunkon, és van egy nagyon faszak kis bár, majd azt is megmutatom. Az is ilyen kidöglős, ilyen babzsákokon lehet kidögleni, és ott is jó zene megy. Úgyhogy ez a terv még mára. Egyébként ilyen kis minimalista, tehát az emberek ott úgy ülnek, mint mondjuk a mozikban várják a naplementét. Hát ahhoz képest a mi helyünk az azért jobb, mert azért az ott a mi helyünk, szóval az ott azért nagyságrendekkel jobb. De úgy kis szerethető kis hely. És nézzétek, mi van ott a vízen, csak hogy fájdítsa a szívemet. Igaz, ez a katamarán nem monohull, de hát milyen brutálisan néz ki a pálmák mögött. Hát akkor innen is kívánunk boldog új évet mindenkinek! És ez pedig a szilveszter éjszakai bulihelyen a parton. Egy ilyen hajónál, egy ilyen partra vetett hajó a belső. Hát akkor boldog új évet mindenkinek! Szóval Kojaonoi, ahol vagyunk most, ez egy kisebb sziget, mint a Jai. Hát igazából már most letudtuk ugye a szilveszter, tegnap minden, úgyhogy most már hozzákezdhetünk a szigetnek a felfedezéséhez. Hát kulturális program itt biztos, hogy nem lesz, mert ezen a szigeten nem nagyon van ilyen, viszont a természeti adottságai nagyon jók. Két dolog van, amit mindenféleképpen meg szeretnénk itt nézni. Az egyik az egy ilyen mangrove túra, egy ilyen mangrove erdőtúra, ugyanis nagyon jó mangrove erdők és folyások vannak a szigeten, úgyhogy egy ilyen szervezett kajaktúrára mindenféleképpen be akarunk nevezni, illetve egy hajókirándulás. Nagyon jó a szigetnek az elhelyezkedése, és a környékünkön itt ilyen 5-10 kilométeren belül van több apró sziget is, ahová szerveznek ilyen 4-5 órás túrákat. Hát sajnos szívfájdalom, de nem sikerül saját hajót bérelni, pedig egy saját bérelt hajóval lenne nagyon jó ez az egész dolog. Sajnos ezt nem lehet itt, nem adnak bérbe hajót, úgyhogy muszáj egy ilyen szervezett túrához csatlakoznunk majd. Abból is két lehetőségünk van, vagy csatlakozunk egy ilyen 10-15 fős csapathoz, az olyan 8000 forint körülbelül fejenként, vagy kibérelünk egy fél napra kapitánnyal egy hajót, az olyan 30 000 forint a hajó. Még nem tudjuk, hogy melyiket válasszuk, majd utána nézek jobban, hogy ezek a szervezett túrák, ezek miről szólnak, és hogy mennyire vagyunk előnyben, hogyha mi saját magunk mondjuk meg, hogy merre menjünk, ez még kérdés. Most viszont ahová jöttünk, az egy vízesés, és nem tudom, hogy fog-e hallatszani, halljátok-e a háttérben ezt a sípoló hangot. Ezt egy olyasmi, mint otthon Európában a kabóca, egy olyasmi típusú bogár adja. Ez amikor a dzsungelben tele van ezzel valami brutálisat szól. Na hát megtaláltam a vízesést. Így néz ki. Van egy kis tó, és víz előtte. És a tök jó a környezet, olyan dzsungeles. Ja, azt mutatja a gyerek, hogy a majom a szara. Ez a rész, ez egy a mangrove erdőn van tulajdonképpen, ez a kis halászfalu, és itt látszik, hogy cölöpökön van minden.
és amikor dagály van, akkor egészen így a szörpök közepéig, ameddig sötét színű, addig víz van. Hello! Hello! Nagyon barátságosak amúgy itt a helyiek. Itt cukik el vannak, itt a gyerekek szórakoznak, úszkálnak a vízben, a varánuszok között. Hát nem annyira pocsolja ez vegyileg, bár nem tudom, hát mondjuk itt megy bele a szennyvíz is, meg minden. Ja, hát ez nem peca. Kis hajó. Ez csak egy kis hajó, amivel szórakozik. Aha, oké. Jó, azt hittem, hogy pecázni fog, de hát ez... És kiértünk a dzsungelből. Hát ez egy resort. És hát ugye ezt béreltük ki ma egész napra. 100 euró volt az egész, így az egész part, nem tudom, egy ilyen, majdnem 1 kilométer hosszú, mondjuk annyi nincs. Egy ilyen 500 méter hosszú az egész partszakasz, kb. Olyan 38-40 ezer forint kb. Mostani árfolyamon, viszont egész napra csak a miénk az egész part, tehát senki nem fog ide jönni, tök jó, nagyon jó hangulata van, nagyon szép a part, és hát szerintem ennyit ért. Láthatjátok is, hogy rajtunk kívül az égvilágon senki nincs. Na hát ez volt a kampó része a történetnek, hát nem béreltük ki az egész partot, úgyhogy nem a miénk lesz csak. Miért van akkor itt ennyire kevés ember? Ugye itt nincsen szállás egyáltalán, és ide hajóval hozzák csak, jellemzően Phuketről az embereket, és hát délután 3 óra után. Ugye most még olyan 2 óra körül van, tehát kb. 1 óra múlva fog beérkezni az a hajó, ami majd hozza ide az embereket. És kérdezték, hogy hát hogy jöttünk ide, és mondtuk a csajnak, hogy hát az úton keresztül a dzsungelen, kérdeztem, mondom igen. Hát azt mondja, az tiszta szar az út. Mivel jöttünk? A robogóval. Hát hogy tudtunk ide jönni? Hát mondom, jó a driver, biztos az lehetett az oka, de mondjuk tényleg szar volt az út így a dzsungelen keresztül, és akkor így már értelmet nyert számomra az a hosszú pír, ami ott van a tengeren befelé, az körülbelül egy 150 méter. Nem értettem, hogy mi csinálnak egy ilyen pír, mik állnak oda, hát jetskivel annyit nem bírnak oda tenni, hanem hogy egyáltalán miért van az ott kialakítva, hát azért, mert azok a hajók, amik jönnek Phuketről és hozzák ide a népet, azok ott állnak meg. Hát nagyon-nagyon kíváncsi leszek, hogy mennyi ember fog ide jönni, mert most ez itt számomra elég elképzelhetetlen, hogy 1 óra múlva ide beérkeznek a hajók, és ezt az egész helyet ellepi a nép. Hát ezt nagyon meglepődnék, hogyha ez így lenne, de meglátjuk. Hát most már ezt ki fogjuk várni. És hihetetlen, de tényleg így lett, megtelt a part. Nézzétek ott a távolban mennyi ember jön, 100-150 ember érkezett meg, tényleg ahogy eljött a 3 óra, és benépesült a part. Ez hihetetlen. Mondjuk innen nagyon szép naplemente van este, tehát valószínű, hogy ezek maradnak este is ezek a hajók, aztán valamikor majd sötétedés után mennek el. Sőt, olvastam olyat is, hogy van ilyen Moonlight Party, lehet, hogy pont itt, de tényleg a jetskik mennek. Tehát ez benépesült a part. De ahhoz képest, hogy nulla, tehát láttátok, egy ember nem volt, nagyon érdekes. Tehát most már nem szívesen lennék itt, úgyhogy pont megyünk is haza, illetve vissza a szállásunkra, azért is, mert ugye a dzsungelen keresztül nekünk még 1 óra, még visszakecmergünk az aszfaltos útra, de nagyon szép volt, nagyon érdemes volt ide jönni. Megálltunk itt az úton közepén, illetve hát a dzsungel szélén. Érdekesség, ugyan nem vagyok benne biztos, de valószínű, hogy ez kaucsuk. Ott csepeg lefelé. Igen, na ez biztos, hogy kaucsuk. Most már egyértelmű. Ez egy ilyen gumiszerű, így is érezhető. Nézzétek, hogy milyen rugalmas. Szóval ez itt egy ilyen kaucsukfa telep, és hát ebből lesz a gumi.
Na hát ez kókuszfagyi, de egyáltalán nem olyan a fagyi, mint otthon, ne olyat képzeljetek el, hanem ez inkább olyan, mint hogyha így a kókusznak ugye a húsa le lenne darálva, és a kókusz tejjel együtt összekeverve, és az lefagyasztva. Nagyon érdekes, finom, és banánnal együtt hozzák. Tehát az érdekes, hogy a banánt azt mennyire használják itt a kókusz mellé, és nagyon jó megfér a két íz egymással. Úgyhogy nagyon érdekes, de jó. Na hát nézzétek meg a konfigot, mit lőttünk ide hátra. Na, ezt így kértük az egyik helyen, ez egy ilyen hűtődoboz, egy ilyen hungarocell hűtődoboz, és akkor ebbe bele van pakolva nekünk az összes grillező cucc. Tehát most jelen pillanatban húst fogunk majd grillezni, a hús, a zöldség, minden, és ezzel tudunk menni, mint egy kis szett. Tudjuk magunkkal vinni. Egy nagyon jó helyet találtunk most is, hasonlót, mint Kojaói-Jain, egy ilyen kis nyúlvány, egy ilyen kis homoknyúlvány, egy ilyen nagyon apró szigetre, és ez estére teljesen víz alatt lesz, és itt csak egy kis földnyelv lesz, ami ide kijön erre a kis szigetre, amit majd meg fogok nektek mutatni felülről is. Ez egy nem nagy, egy picike kis sziget. Hát itt lesz ma a grillezés, ugye a hobbizás. A faszén már melegszik. És mit iszunk most? Hát ez egy ilyen kevert koktél tulajdonképpen. Ez egy ilyen helyi cucc. Phoenix Coconut a neve. Hát ez egy olyan, mint a Malibu kókuszlikör tulajdonképpen, de nem csak az van benne. Van benne még helyi rizspálinka, ami 40%-os. Van benne egy kis ananászlé, és van benne egy kis jackfruit, és egy kis licsi lé még. És akkor ez így kiad egy ilyen koktélt tulajdonképpen, de jó, egészen jó. Olyan, mint a Sex on the Beach. Lassan kezd visszajönni a víz. Egyébként, mint látjátok, majd mint érdekesség, csak fogok csinálni a drónnal majd ugyanarról a helyről drónfelvételt, amikor már visszajött a víz. Remélem, hogy az még világosban lesz. Ma nem halat csináltunk, hanem steaket. Ez most egy rendhagyó dolog, de hát új év van, meg ilyenek. Mindegy, már most egy kis változatosságra vágytunk. Szépen a nap le is ment, és hát most már tulajdonképpen nem fogunk tudni kimenni szárazon, egy kicsit vízbe kell, hogy menjünk, mert ahogy ott látjátok, ott már nincsen föld. Tehát ott már mindenféleképpen majd vízen kell, hogy kimenjünk. De hát ez minket nem zavar, legalább lemossuk a homokot a lábunkról. Nézzétek, hogy lehet látni, hogy jön be a víz. Tulajdonképpen már csak itt ez a kis rész van szárazon, ahol még sütünk. Úgyhogy hát kifelé már vízben, az biztos. Na, nagyon jót grilleztünk ismét. Már nagyon high szintre emeltük ezt az egész grillezést. Úgyhogy hát végeztünk mára. Elhagyjuk a helyszínt, ott sütöttünk. Már most víz alatt van itt minden. Hát az a rész még nincsen, de muszáj volt elindulnunk, hogy még ki tudjunk érni anélkül, hogy derékig érő vízben kelljen menjünk. Úgyhogy mára ennyi. Kis kölykök becáznak a Dágvány tóban. Még nem fogtak semmit. Az a módszerük az elég egyszerű. Van egy kis damírjuk, van a végén egy horog, meg egy csali. Eldobják és elkezdik húzni befelé. Hát ha ráakad valami, de eddig még semmit nem fogtak, amióta itt vagyok. Annyira nem lehet hatékony a módszer. Na hát végül sikerült csatlakoznunk akkor egy ilyen kajakos túrára, ami elméletileg a mangrove erdőkbe megy be a kis
folyón, egy ilyen kaucsukfa erdőn keresztül jövünk. Magyarázta a srác, hogy itt ezeket éjszaka szedik össze, mert akkor megy a hőmérséklet 26 fok alá, és akkor gyűjtik össze, akkor gyűjtik be. Oh, big spider. Bite. Doesn't sting, doesn't do anything. No. De ez nem veszélyes. This one. 3 hónapja kezdték ezt az egész vállalkozást, azért is találtunk olyan nehezen ilyen lehetőséget, hogy kajakkal be a mangrove erdőkbe. Szóval még most kezdték el nem régen csinálni, és még most nagyon lelkesek, tehát még most nincs alattokük is tele a turistákkal. Nagyon cukik, tényleg magyaráznak mindent, mutatják, most is ott mutatja a srác, hogy itt a mezőn milyen élővilágban, ugye ott van egy marha, a madarakkal, hogy így együtt dolgozgatnak itt a mezőn, szóval még nagyon cukik ők, nagyon jól magyaráznak, szerintem nagyon sok érdekességet fogunk majd a mangrove túrán is megtudni. Mondták a srácok itt, hogy ezek a kókuszpálmák, ezeknek még egyébként lehet látni a kókuszdiót, magát a diót, amiből kinő a növény, hogy ezek körülbelül olyan 2-3 év alatt már olyan 2-3 méter magasságot elérik, és mint érdekesség elmondták még, hogy a kókusz diónak az íze teljesen más, hogyha közvetlenül a tengerparton nő, mint hogyha beljebb. Ugye a kókuszpálma az tulajdonképpen úgy szaporodik, hogy a kókuszdió előbb-utóbb beleesik a tengerbe, és a tenger, az óceánok, az áramlatok következtében elszállítják azt, mint egy nagy futószalag mindenhová a világon. Hát nyilván csak a trópusi övben él meg, és egy sokkal jobb az íze annak a kókusztejnek, illetve annak a kókuszdiónak, ami közvetlenül a tengerparton van, akár a homokban benne, mert a sós levegő az sokkal jobb ízt ad a kókuszdió húsának, illetve magának a kókusztejnek, vagy akár a kókuszreszelékén, ami belőle készül. Illetve még elmondta azt is érdekességképpen a srác, hogy itt, ezen a szigeten, tehát Kojaó-Noin vagyunk, hogy ezen a szigeten, ezen az élelmiszereknek, gyümölcsöknek, zöldségeknek, halnak a 90%-a saját termés, tehát itt semmi nem importálnak, lehetőleg mindent helyben oldanak meg, és minden alapanyag, minden hús, minden gyümölcs, zöldség az helyi. Tehát nem ilyen ide szállított, napokon keresztül ide szállított, vagy nehogy Isten mirali szírszarokat eszünk, hál' Istennek. Hát meg lehet kóstolni, most én ezt kihagyom. Yeah. But we can eat this like this? Can eat the fresh, but a little bit sour. Yeah. Itt a bázis. Innen fogunk indulni, itt már elvezők vannak, meg egy kis csatorna. Are you okay? És itt vannak a gépek. Ezek még tényleg nagyon jó állapotban vannak, mondhatjuk azt, hogy újszerűnek tűnnek. Látszik, hogy tényleg nem régóta kezdték el ezt a vállalkozást. Pedig egy baby varánusz. És ott van a fán egy kis kígyó. Ott ül fent. Hello! Opa! Jaj, jaj! Egészen kijöttünk az óceánig, ott mögöttem láthatjátok az óceánt. Ez már egy elég széles csatorna,
körülbelül egy olyan 200 méter körülbelül a szélessége. Ez már, hát itt már egy kicsit van hullámzás, és ugye az óceán felől jön egy kis hullám. Ezt a csatornát használták egyébként régen a helyiek a kikötőnek. Itt volt bent ezen a csatornán a kikötő, és innen indultak a hajók Phuketre, meg a környező szigetekre, a halászok is általában innen futottak ki a nagyobb hajókkal, amíg nem volt meg a nagy kikötő. Aztán amikor a nagy kikötőt megépítették, akkor onnantól kezdve már azt használták nyilván, mert egyszerűbb, mint itt mindig kijönni a folyó. Körülbelül 1 óra magasságában kell, hogy visszainduljunk majd a kis ösvényeken keresztül a kiinduló helyünkre, mert 1 óra után elkezd visszamenni a víz, és apály lesz, és akkor már nem tudnánk kievezni, mert nem lenne nem lenne víz. Az pedig ott a kígyónak a levetett bőre. Kígyóbőr. Ott lóg a fán. Elkezdett menni vissza a víz, úgyhogy lassan vissza is érünk. Nagyon fasz a kis túra volt, nagyon élveztük. Sok érdekességet láttunk, és nagyon jó volt az egésznek a hangulata. A partot fogtunk, és itt van egy ilyen kis ellátásunk. Nagyon kis, gusztusosan, kulturáltan elkészített ilyen kis csomagok vannak. Lehet egy kicsit fogyasztani, kis kókusz, kis gyümölcs, úgyhogy még ez benne van az árban.